Sziasztok! Örülök, hogy ebben a videóban is velem tartotok. Ma tovább folytatjuk a kalandjainkat a Hollywood Studiosban, és minden jön, ami nem Star Wars. Első állomásunk a Toy Story Land, ahol úgy érezhetjük magunkat, mintha mi is játékméretűre zsugorodtunk volna. Kezdjük is egy hullámvasúttal. Ha jól megnézitek, ez a pálya úgy lett megtervezve, mintha maga Andy rakta volna össze otthon a kertben, mindenhol építőelemek, játékdarabok és ceruzával firkantott jegyzetek díszítik. Itt állunk sorba, előreláthatólag majd 50 percet a Slinky Dog Dash hullámvasúthoz, ami ne tévesszen meg benneteket, hogy a Toy Story világban van, elég jó hullámvasút. A hullámvasútáshoz egy tuti tipp. Meg tudod kérni a dolgozókat, hogy hadd üljél az első sorba. Ilyenkor nem kell sokat várni, általában csak plusz egy menetet. Ezen a hullámvasúton viszont nem igazán érdemes az első sorba kerülni, mert mélyen kell benne ülni, így a kilátás nem a legjobb. De azért hoztam néhány felvételt, mert így is rengeteg apró részletet lehet felfedezni. Ez egy ügyesen kialakított ride, ami gyerekeknek és felnőtteknek is egyaránt élvezetes. A Toy Story Landben persze sok más játék is vár, amiket inkább kisebbeknek terveztek. Mielőtt tovább indulunk, vessünk egy pillantást a merch-ökre is. Természetesen fotó lehetőségeink is akadnak, itt éppen Buzzal. De tényleg induljunk tovább, menjünk színházba.
Beültünk az Indiana Jones előadásra, amit akkor is ajánlok nektek, hogyha erre jártok, hogyha nem szeretitek az Indiana Jones-t. Múltkor mi már ezt láttuk, egy óriási élmény, egy tényleg színházhoz alig fogható, inkább egy mozi élményt nyújt, mint egy színház élményt. Teljesen hihetetlen dolgok történnek benne. Mutatok nektek egy kis üzelítőt. Ez az előadás azt mutatja be, hogyan forgatják a film látványosabb jeleneteit hatalmas díszletekkel, kaszkadőrökkel és persze rengeteg pirotechnikai effekttel. Folytassuk színházi élményeinket, de most ebben a nagy hőségben üljünk be egy hűs légkondis moziba. A Muppets nekem teljesen kimaradt a gyerekkoromból. Magyarországon nem is igazán volt ismert, de bevallom, a bábszínház sosem állt hozzám közel, így nem éreztem késztetést, hogy bepótoljam. Gabi Brazíliában nőtt fel, ahol a Muppets sokkal ismertebb, így neki ez a show nosztalgia élményt jelent. Csupán némi ízelítőt mutatok nektek, mivel 3D szemüveg kell hozzá. Most jöttünk ki a Muppet színházból, ami egy nagyon aranyos kis 3D-s mozi volt, szappanbuborékokkal, vízzel, amit el tudtok képzelni. Mi már ezt láttuk egyszer, viszont most azért jöttünk el még egyszer megnézni, mert ezt a részét a Hollywood stúdiónak nem sokára ledózerolják, új játékokat fognak a helyére építeni, úgyhogy ez volt az utolsó alkalom, hogy meg tudtuk nézni. Tetszett, Gabi? Igen, hiányozni fog. Most pedig irány a Chinese Theatre, ami a Hollywood Studios egyik legjellegzetesebb épülete. Eredetileg a The Great Movie Ride otthonaként épült, ami a klasszikus hollywoodi filmek kulisszái mögé repítette a látogatókat. Ezt váltotta le 2020-ban a mostani attrakció úgy, hogy kívül megőrizték a kínai színház tematikáját, belül viszont teljesen átalakult. A főszereplők pedig Mickey és Minnie, és hihetetlen, de ez az első ride a Disney parkok történetében, ahol ők a főszereplők. A Chinese Theatre egyébként egy létező hollywoodi épület másolata, ezért is üt el annyira a stílusa a játék világától, de illeszkedik a hollywoodi millióbe. Nem spoilerezek, kezdődjön a mozi.
take a ride on the train? Excuse me, you there. Who, me? Do you mind helping these good people into the cartoon while I fix this here locomotive? Not what I expected to do today, but I guess so. Thanks. Be back in a jiffy to pick it all up. Keep your whole party together if you headed to the cartoon. Mondanom sem kell, hogy a felrobbant mozivászon meglepett, és az is, hogy az igazi sorbanállás csak ezután kezdődik. Gondolom a szemfülesek észrevették, hogy ez is egy olyan attrakció, ahol sín nélküli önvezető kocsik visznek minket körbe, hasonlóan a Rise of Resistance-hez. Tudtátok, hogy a Hollywood Studios eredetileg úgy épült, hogy valódi filmforgatások rendszeres helyszíne legyen? Ez egészen 2003-ig így is volt, addig a park stúdióként is üzemelt. Bizony, bizony, ez a következő. A Tower of Terror egy klasszikus attrakció itt Disneylandben. Nem csak itt található meg, hanem a világon több helyen is fölépítették népszerűségének köszönhetően. Nem tudom, behallatszik a mikrofonba, hogy itt a toronyból kiabálnak az emberek.
Ez az egyetlen attrakció, amiből a Gabi opt-outolt. Múltkor volt többször is, most nem szeretne még egyszer menni. Tud ez is ijesztő lenni, nem csak a hullámvasutazás. A történet szerint Halloween éjszakáján 5 vendég szállt be a szálloda liftjébe, amikor hirtelen egy villámcsapás érte az épületet. A lift, az utasok és a hotel egy része nyomtalanul eltűnt, és a hotel azóta is elhagyott, kísértet járta. Az attrakció sztoria illeszkedik a The Twilight Zone tévésorozat világába, amely 1959 és 64 között futott az amerikai tévében. A Ride a sorozat misztikus, rejtélyes hangulatát vette át. Welcome, weary travelers, to the Hollywood Tower Hotel, and our sincerest apologies for your brief detention here in the library. There has been a slight delay to your accommodations, which we should have corrected in just a few moments. While you're waiting, do feel free to browse around and relax. We'll let you know just as soon as those rooms are ready. The time is now, on an evening very much like the one we have just witnessed. Tonight's story in the Twilight Zone is somewhat unique and calls for a different kind of introduction. This, as you may recognize, is a maintenance service elevator, still in operation, waiting for you. We invite you, if you dare, to step aboard because in tonight's episode, you are the star, and this elevator travels directly to the Twilight Zone. Hotel is ready for you. Do I have any solo travelers, buddies of one? Party of two, right over there, row one. My solo traveler, right over there, row one as well. You are the passengers in a most uncommon elevator about to ascend.
Hát ez ijesztő volt. Állítólag, amikor annak idején tervezték ezt a játékot, elmentek a Disney mérnökei egy felvonókat gyártó céghez, és megkérdezték, hogy tudnak-e építeni egy olyan szerkezetet, amelyik lezuhan. Erre az volt a válasz, hogy mi pont biztonságos felvonókat építünk, tehát semmilyen körülmények között még kicsit sem zuhanhat le egy felvonó. És akkor a Disney mérnökei mondták, hogy oké, rendben van, de azért dolgozzunk együtt, próbáljunk meg kitalálni valamit. És miközben kísérleteztek a játékkal, akkor rájöttek, hogy az 1G az nem feltétlenül elég ijesztő az embereknek, ezért ez a szerkezet úgy van megépítve, hogy nem csak 1G-vel, hanem konkrétan egy kötél az lefele húzza, hogy 2G gyorsulás legyen benne legalább. Amikor először ültem ezen a játékon, akkor elég ijesztő volt, hogy előttem volt a táskám, és a táskám az megjelent a fejem előtt, szerencsére fogtam, nem tud semmi kiesni ebből a liftből, viszont erre azért készüljetek, hogy a cuccaitokat erősen fogjátok, hogyha felültök rá, mert gyorsabban fogtok lefele zuhanni, mint 1G. Akit érdekelnek a kulisszatitkok, mindenképp érdemes utána néznie, hogyan is működik ez az 1994-ben megnyitott attrakció, mert rengeteg izgalmas részletet rejt magában. Például azt is, hogy az esések ritmusa mindig véletlenszerű, így két menet sosem lesz teljesen egyforma. Azt mondanom sem kell, hogy éjszaka menni rajta pedig külön élmény. Lassan a mai nap végéhez érünk, de érdemes este is körbesétálni a parkban, mert a kivilágított épületek és attrakciók fantasztikusak. Ebben a parkban is van naponta többször táncos, zenés tűzijátékshow, de ezt most mi kihagyjuk. Viszont még vár ránk a Rock and Roller Coaster, amely egy zenei stúdiós tematikájú hullámvasút az Aerosmith főszereplésével. Ez egy fedett, sötétben száguldó ride, így felvételeket nem mutatok róla. Az élményt leginkább úgy tudnám leírni, mintha a Space Mountain modernebb változatán ülnénk. Fun fact, a coaster 1999-ben nyílt meg, és a startnál nulláról közel 100 km/h gyorsít 3 másodperc alatt. Viszont visszacsatolnék a Muppettékhez egy kicsit, akik nem tűnnek el a parkból majd, épp ezt a hullámvasutat alakítják át jövőre Muppets tematikájúra. Igazán ráfér, mert az Aerosmith téma elég gyenge ahhoz képest, hogy mennyire szuper maga a ride. Ennyi volt mára. Ha a Toy Story világban kezdtük a napot, akkor zárjuk is innen a videót. Találkozunk egy hét múlva, addig is ne felejtsetek el feliratkozni, dobjatok egy lájkot, és írjátok meg kommentben nektek melyik rész tetszett a legjobban. Sziasztok!